A YouTube-on nagyon durván bepörgött az első VOD videóm, nem is számítottam rá, hogy a leghosszabb videóm fog majd ekkora nézettséget hozni, nem pedig azok, amiket nagy körültekintő munkával szépen megvagdostam, és akkor ilyen rövid, élvezhető, hosszúságú videó, nem. Egy 2,4 órás VOD videóm lett a legnézettebb a kis kezdő csatornámon. Több mint 1000 megtekintés van rajta, amit nagyon szépen szeretnék nektek megköszönni, csodálatosak vagytok, de aminek a legjobban örülök, hogy YouTube-on meg lett a 100 feliratkozó, és nagyon szépen köszönöm nektek, hogy így kíváncsiak vagytok rám. Már csak itt Twitch-en kell feltörekednünk, mert ezt a platformot óhajtom használni streamelésre. YouTube-ra fel fognak kerülni majd utólag a videók, de magára a streamelésre ezt a platformot óhajtom majd használni. Szóval köszönöm szépen, hogy velem vagytok, meg hogy most is velem voltatok, holnap újra találkozunk. Szép napot nektek, sziasztok!